Sziasztok! A mai videóban megnézzük az univerzális pisztolyra szerelhető Red Dot rögzítőket. Elmagyarázom az alapokat, és azt is megmutatom, hogyan tudjátok beállítani a kívánt csatlakozó mintára. A legtöbb piacon lévő eszköz valószínűleg ezek közül valamelyik mintát használja, de más néven is megjelenhet, főleg kevésbé ismert márkák esetében. Ezért javasoljuk, hogy ellenőrizd a kompatibilitást a weboldalunkon, mert nagy az esély rá, hogy a Red Dot irányzékod illeszkedni fog ezek valamelyik univerzális rögzítőjéhez. Az adatbázisunkat rendszeresen frissítjük, így érdemes visszanézni. A Tony System és az Outer Impact rögzítőit fogom használni, hogy bemutassam a különbségeket, amelyek a gyártók között előfordulhatnak. Egy gyors megjegyzés a kezdés előtt: ezeket a rögzítőket elvileg te is felszerelheted, de mindig javasoljuk, hogy fordulj fegyvermesterhez és kövesd a gyártó utasításait. Ha mégis úgy döntesz, hogy magad csinálod, akkor azt ajánljuk, hogy először próbáld fel a Red Dot irányzékot az adapterre, mielőtt a pisztolyra szerelnéd. És most, hogy ezt letisztáztuk, vágjunk is bele. Ezek a rögzítők olyan pisztolyokhoz készültek, amelyek nem gyárilag optikára előkészítettek. Kiváltják a hátsó irányzékot és belecsúsznak a hátsó irányzék sínjébe. A legnagyobb előnyük valószínűleg az, hogy ezek az univerzális rögzítők több tüskehelyet is támogatnak, így többféle footprintet is tudnak kezelni, ami szabadságot ad később más Red Dot irányzék használatára. Ez a legfőbb különbség az egyedi footprinttel rendelkező rögzítőkhöz képest. Azok csak egy adott footprinthez használhatók. Ahogy korábban említettem, több gyártó is létezik, ezért az eljárás kissé eltérhet. De az alapelvnek mindig ugyanannak kell maradnia. Az első és talán legfontosabb lépés a Red Dot irányzék és a rögzítő kompatibilitásának alapos ellenőrzése, mielőtt felszereled őket a pisztolyra. A legjobb módszer az, ha először beállítod a kívánt footprintet a rögzítőn, majd rápróbálod a Red Dotot. Most megmutatom, hogyan kell beállítani a Trigicon RMR szabványt, amit sok gyártó használ. A Holosun például ezt használja a 47C, 5C és sok más modelljén is. Bár most a Trigicon footprintet állítom be, az eljárás pontosan ugyanaz más footprint szabványok esetében is. A Tony System mellékel egy kompatibilitási táblázatot egy ábrával a hátoldalon. Keresd meg a táblázatban a Red Dotodat, és használd a megfelelő pin készletet. Ebben az esetben az Y betűvel jelölt pineket fogjuk használni. Most az ábra alapján megnézzük, hová kell a pineket helyezni. Ide az első részbe kerülnek, tehát oda tesszük őket. Ehhez érdemes csipeszt használni. Ügyelj arra, hogy a pinek helyesen legyenek beültetve, és ne legyenek ferdék. Ezek a pinek elég szoros illesztésűek, ezért egy kis türelem kell hozzá, hogy pontosan a helyükre kerüljenek. Ebben az esetben a pineket úgy kell behelyezni, hogy a vastagabb végük nézzen lefelé, de más gyártóknál lehet, hogy ez pont fordítva van. Most egyszerűen tedd rá a Red Dot irányzékot a rögzítőre. A csavarfuratoknak illeszkedniük kell a 4-es számmal jelölt helyekhez a rajzon. Finoman húzd meg a csavarokat, és alaposan ellenőrizd, hogy minden jól illeszkedik-e. Ha minden stimmel, szedd le a Red Dotot, a pineket és a rögzítő csavarokat is a sínből. Most jöhet a rögzítő felszerelése a pisztoly szárnyára. Győződj meg róla, hogy a fegyver ürített, és végezd el az alap szétszerelést. Ha nincs speciális eszközöd a szám biztonságos rögzítéséhez, használhatsz egy darab bőrt vagy gumit a satuba. Szorítsd meg a szánt, de ügyelj arra, hogy ne sérüljön meg. Lazítsd meg a hátsó irányzék csavarjait, és üsd ki az irányzékot egy drift szerszámmal. Gondoskodj róla, hogy az irányzék biztonságosan landoljon. Tisztítsd meg a sínt kedvenc fegyverolajoddal, és töröld le a felesleget. Most attól függ, milyen típusú rögzítőd van. Ha olyat használsz, mint ez a Tony System modell, ellenőrizd, hogy a rögzítő csavarok kilettek-e csavarva. Ezután igazítsd be a sínt pontosan a helyére. Most finoman beütheted a helyére a drift szerszámmal. Győződj meg róla, hogy középre került, és vigyél fel egy kis közepes erősségű menetrögzítőt, mielőtt meghúzod a csavarokat.
Ha az Outer Impact típusú rögzítőhöz hasonlít a tiéd, akkor valószínűleg nem kell beütni. Egyszerűen csak csúsztasd be a sínbe, és pattintsd rá a felső lapot. Ismét vigyél fel egy kevés menetrögzítőt a csavarokra, és húzd meg őket az ajánlott nyomatékra. Most jöhet a Red Dot megfelelő felszerelése. Helyezd be ismét a megfelelő pineket, majd húzd meg a csavarokat, ahogy a videó második részében is mutattuk. A csavarok meghúzása előtt tegyél rájuk egy kis menetrögzítőt, és húzd meg őket az előírt nyomatékkal. Ugyanez az eljárás vonatkozik a legtöbb másik Red Dotra és rögzítőre is. Csak a jelölések és címkék változnak. Ez volt a mai videó. Remélem hasznosnak találtátok. Iratkozzatok fel további tartalmakért, és találkozunk legközelebb.